Jó estét kívánok! Köszöntöm kulturális magazinunk nézőit! Már is mutatjuk, milyen témákkal várjuk Önöket e heti mottónkban. Színpadra álltak az ütősök, a régióból várták a versenyzőket a kaposvári Liszt Ferenc Zeneiskolába. Életre kelt történelem óra a Fonyódi Középiskolában. Az 1848-49-es huszárok életét ismerhették meg a diákok. A női olvasó kedvencei az élen. A 2022-es év népszerű kötetei gyűjtötték össze a Takács Gyula könyvtárban. 9 intézményből közel 60 diák állt zsűri és közönség elé a Dobszerda regionális ütős találkozón. A kaposvári Liszt Ferenc Zeneiskolában rendezett programon dob, marimba, bongó és xilofon is megszólalt. A szervezők célja nem a versenyzés volt, hanem az, hogy a növendékek kötetlenebb programon mutathassák be produkcióikat. A zenetanárok közös előadásával indult a Dobszerda, amelyen a régió fiatal ütősei mutatkozhattak be, köztük a kaposvári zeneiskola növendékei is. Én nagyon szeretem a marimbákon, mert sokféle hangja van, dobszerkózni is szoktam, bár azt sokkal kevesebbszer, ott inkább zenére, vagy amit a tanár fölad. A dob mellett számos hangszer tartozik az ütősök körébe, így könnyű kedvencet találni köztük, mondják a diákok. Nekem a marimba, mivel annak van szerintem a legszebb hangja. A regionális ütős találkozó résztvevői kamara és szóló produkciókkal készültek. Van, aki már 6-7 éve tanul ütős hangszeren játszani, más még csak nemrég kezdte. A pedagógusok mindenki számára igyekeznek megteremteni a lehetőséget, hogy színpadra álljanak. Ez a gyerekeknek a képességétől is függ, hogy hogy tudjuk a készségeiket fejleszteni, de 1-2 év az mindenképp kell, hogy belerázódjanak. Tulajdonképpen az intézmény falain belül ezért is van kezdők hangversenye, ott egy picit bemelegítünk, és 1-2 év után már színpadkészek. A mostani találkozón nem csupán a közönségnek, hanem a kéttagú zsűrinek is zenéltek a diákok. A produkció egészét figyeljük a kollégával, tehát hogyan állnak föl a hangszerkezeléstől az összjátékig, a hozzáállás, a felkészültség, tehát sokféle szempont van, és mondom, én nagyon örülök annak, hogy nem rangsorolni kell, hanem mindenkinek a legjobb oldalát, a legerősebbik dolgát kell majd kiemelni, és esetleg arról még beszélgetni, hogy mi az, amit lehet javítani, és akkor így haladunk előre. Nincs olyan ember, akit ne érne probléma, hát most mi is fölállunk a színpadra, meg játszunk együtt, tehát mindenkit ér probléma, az egy görcsöt szül, hogyha abból indulok ki, hogy jaj, ne legyen hiba. A kérdés mindig az, hogy hogyan lendülök tovább. Nagyon érdekes a gyakorlásban az, ugye van az a része a gyakorlásnak, amikor megállok és faragok, és megállok és faragok, és van a koncertszerű előadásnak a gyakorlása, amikor azt gyakorlom, hogy nem állok meg. Szóval ezt a felkészülésnél én például a saját növendékeimnél mindig szoktam tapasztalni, hogy ezt külön választjuk, és amikor azt gyakoroljuk, hogy most nem állunk meg, akkor azt gyakoroljuk, nem állunk meg, és akkor a hibákból való kilábalás ott is lélek jelenlét kérdése, de ezt is lehet fejleszteni.
Én mindig szoktam úgy mosolyogni, mikor vannak koncertek azzal a felkiáltással, hogy az ütőhangszerek népszerűsítése. Hát az ütőhangszerek tulajdonképpen alig ha szorul áll, hogy népszerűsítsük, mert hál' Istennek népszerűek. Ugye ezt azon lehet lemérni, hogy a zeneiskoláknak a tanszakai nagyon jól látogatottak. Tehát főleg, hogyha van egy olyan ütőtanár kolléga, akire hallgatnak, aki maga is kiáll a színpadra, maga is példát mutat. Úgyhogy, és itt azt látom, hogy nagyon sok ilyen kolléga van, és ennek közösen örülhetünk, mert akkor a gyerekek is ezt látják, és nagyobb bátorsággal mennek a színpadra is. Nem csak a növendékeknek, hanem a zenetanároknak is fontosak az ilyen találkozók, hiszen ekkor egymás munkáját is megismerhetik, de lehetőség van szakmai eszmecserére is. Harmadik alkalommal rendezi meg a Liszt Ferenc Zeneiskola dobszerdát. Óriási öröm számunkra, hogy a régióból a ütőtanárok itt tudnak találkozni, eszmét cserélni, és nagyon nagy örömmel jönnek hozzánk. 9 intézményből közel 60 nevezés érkezett erre a találkozóra, és örömmel mutatom be ezt a dobverőt. Minden kisgyermeknek kedveskedünk egy ilyen gravírozott dobverővel, melyet a Kaposvári Tankereti Központunk támogatott. A Kaposvári Liszt Ferenc Zeneiskolában rendezett programon dob, marimba, bongó és xilofon is megszólalt. A Petőfi 200 emlékévhez csatlakozva rendkívüli tanórát tartottak a Siófoki Szakképzési Centrum Bacsánk György Technikum és Szakképzőiskolában Fonyódon. A diákok az első gyermek huszár és tüzérbandérium segítségével ismerkedhettek meg a huszárok életével, ruházatával, illetve bepillantást nyerhettek abba is, hogy az 1848-49-es forradalom és szabadságharc idején milyen fegyvereket is használtak. Ez a rendezvény tulajdonképpen a Petőfi 200 emlékévhez kapcsolódik. Iskolánk nagyon nagy hangsúlyt fektet arra, hogy a gyerekeink nem csak iskolai, közvetlen tantermi környezetben tanulják többek között a hagyományápolást, illetve a hagyományőrzést. De a huszár legényeket csak hatvágásra tanították meg. Gyalogosan is, lóhártán is, ugyanezt a hatvágást kellett alkalmazni. Jó, bemutatom ezt a hatvágást nektek. De nagyon egyszerű volt, egy vágás, két vágás, három vágás, négy vágás, öt, hat. És a végén persze szúrhatnak egyet, de a szúrást csak gyalogosan alkalmazták, hiszen, hogyha lóhátáról valamibe beleszúrják a kardot, ugye a ló közben mocorog, kicsavarhatja a huszár kezéből a kardot. Oktatói közösségünk a tanítás során mindvégig szem előtt tartja azt, hogy a közösségépítés csak olyan esetekben valósulhat meg, ahol mi magunk is példát tudunk mutatni ebből a szempontból, és azt gondoljuk, hogy ezek a rendezvények, illetve a projekthetek alkalmat adnak arra a gyerekeknek, hogy ebben a tevékenységben is kipróbálhassák magukat, megtapasztalják azt, hogy mennyire jó egy közösségbe tartozni. A karabélya előre nyújt a huszár, és a kinézett tömegbe belelőtt. 1848 eleven ült ma meg itt a Bacsák György Szakképző Centrumnak a tornatermében. Nagy örömünk, hogy az iskoláinkban is teret kap a hagyományőrzés és a hagyományőrző huszárbandérium, hiszen településünkön óvodás kortól kezdve foglalkoznak Domina Barnáék a hagyományőrzéssel, a huszárkodással, és gyakorlatilag egy rangot adnak nem csak a nemzetünnepeinknek, hanem a hétköznapjainknak is. A pajzs helyett volt nekik egy vastag téli kabát, is mondhatnánk, egy mentélye. Szerintem ugye nem szőrrel van billenve, mert az nagyon meleg lenne, és ez panyókára vetve viselte a vállán. Ez meg volt határozva egyébként, hogy milyen hőmérsékletnél, milyen viseleti módot kell alkalmazni, tehát télen-nyáron a csatában panyókára vetve viselte. Miért? Bal kézzel irányította a huszár alatt, és pajzs helyett, vagy a bal kez ugye védtelen volt, hiszen a jobban vívott, bal karját, amivel lovat irányítja, védeni kellett valamivel. Most egy sima kabát nagyon könnyen, ugye sérül, átszakad, megvágja a kezét. Ezért telerakták zsinórzattal. A zsinór ez egy olyan erős anyag volt, sőt még ilyen drótszálat is bele fontak ebbe a zsinóranyagba, ami
Most egy erőteljes vágást nem biztos, hogy kibír, viszont egy elhibázott, gyenge vágás, ami ugye azért a csatatér, az mindenki hadonász össze-vissza, azért megvédte a huszárnak a szárat tartó kezét. A Magyar Kultúra hete alkalmából is a kollégák úgy építették fel a programot a tanulóinkkal, hogy már a 48-49-es forradalmi szabadságharchoz kapcsolódó kulturális jelentőségét be tudják mutatni. Aztán a Valentin napon is külön hangsúlyt kapott az, hogy rajzban vagy bármilyen képzőművészeti alkotásban meg tudják formálni Petőfit és Szendrei Júlia szerelmét, és jelen pillanatban itt a Máciusi ünnepség sorozat előtt a nyitányként szerveztük meg ezt a kis bemutatót. Az ünnepi műsorra való készülődéskor is kiemelten figyelünk arra, hogy a tanulók mind a műsorban, mind a szervezésben kifejezhessék a hazaszeretetüket, illetve az irodalom, a kultúra és a magyarság iránti fogékonyságukat. Fegyvert tehát oda tette a vállához, célzott, és elsütötte a fegyvert. Ugye 200 éve született Petőfi Sándor, ugye ennek az emlékéve kapcsán is, valamint ugye itt vagyunk március derekán, és március 15-én ugye egy nagyon fontos ünnepünk van, hiszen 48-49-es forradalmi szabadságharccal emlékezünk meg. Ezért járunk el iskolákba ilyenkor, de óvodákba is, és a gyermekeknek ugye elmeséljük, hogy az őseink hogyan harcoltak a szabadságért, milyen ruházatuk, milyen felszerelésük volt. Ezt próbáljuk nem csak bemutatni, hanem szemléltetni is, hiszen az előtöltős ágyút, amit a kovás fegyvereket, azt megmutatjuk a gyerekeknek működőképes állapotában is. Rendbor Bála nevében Bacsák iskola tiszteletére Petőfi emlékévé alkalmából tűz! Idén a megszokottnál egy héttel később, június 8-a és 10-e között rendezik meg Kaposváron a Riprónai Fesztivált. Az esemény beharangozó sajtótájékoztatón elhangzott. A zenei programok a Kaposvár Arénában és a Kossuth téren várják majd az érdeklődőket. Az ingyenes és fizetős koncerteken fellép a többi között Hobó, a Valmár és a Carson Koma is. Több mint 7000 eladott jegy és bérlet, 32 koncert és több mint 18 ezer látogató az összes helyszínen. Ez számokban a tavalyi Riprónai Fesztivál. A kaposvári program idén is várja az érdeklődőket, azonban az időponttal megszokottól eltérően nem május vége. Ebben az évben június 8-a és 10-e között rendezik meg az eseményt. Tavaly azt vállaltuk, hogy visszatérünk a fesztivál alapgondolatához, és összművészeti fesztiválként építjük újra a Riprónai Fesztivál brandet. Utcatárlatokkal, street arttal, utcazenével készülünk a Sétáló utcán. A Szivárvány Kultúrpalotában színházi jellegű kísérőprogramokkal megnyertük Hobót, aki ingyenes fellépéssel fogja a Sétáló utcán az arra járókat szórakoztatni. Helyet és szerepet kívánunk szánni az irodalomnak. Elindítottuk, illetve folytatjuk azokat a kulturális együttműködéseket a város más kulturális intézményeivel. Itt szeretném kiemelni a könyvtárat, akikre rábíztuk, és velünk partnerségben fogják szervezni az irodalmi és könyvhöz kapcsolódó programokat. Itt a könyvbemutatóra kell gondolni, és olyan beszélgetésekre, ahol kortárs írókat, költőket tudunk majd meghívni és megszólítani. Finisébe érkezik a Vasari képtár felújítása. Április 5-én nyílik egyébként, ez a reklámhelye volt. Egy olyan tárlattal indítunk, amelyben a Zselic természeti kincseinek szeretnénk hódolni, amely kiállítás egészen a Riprónai Fesztiválig látható lesz, és a Riprónai Fesztiválon pedig Mátis Rita kiállítását fogjuk elindítani, amely látható lesz egészen nyár közepe végéig. A fesztivál még Festők Városa néven 2001-ben indult, mondta az idei programokat beharangozó sajtótájékoztatón Szita Károly Kaposvár polgármestere. Aztán később váltottunk Riprónaira azzal a szándékkal és azzal a tudattal, hogy a fiatalok körében is terjesszük azt, hogy a város egyik büszkesége Riprónai József, és az ő neve összekötődik Kaposvárral, születési helyével. És azt gondolom, hogy sikerült is a köztudatba bevinnünk, és sikerült is elérnünk.
A zenei programok két helyszínre koncentrálódnak idén. A Kossuth téren felállított színpad koncertjei ingyenesek lesznek. A kedvezményes jegy- és bérlet konstrukcióval pedig a Kaposvár arénába teszik át a bulikat. Április 10-éig fogunk Early Bird jegyeket kínálni. Itt a bérletár az 8900 forint lesz erre a két napra, és a napi jegy pedig 5900 forint lesz, és május 31-ig, április 10-től lesz egy következő sávunk. Itt a bérletünk 9900 forint lesz, a napi jegyünk pedig 6900 forint. A Kossuth téri fellépők között lesz Hobó, a Karácsony János trió, a Senior együttes, Lóci játszik, a Carson Koma, az Analóg Balaton, Bája Alex és a Slep. A Kaposvár aréna vendége lesz, a többi között a Loving Arms, a Volmár és a Netzparti. A koncertek mellett helyet kap a sport is a programok között. Az arénában Rubint Réka tart majd ingyenes edzést. Virágok, madarak, tájképek és ízelt lábúak fotói is megjelennek Sélei Miklós kaposvári kiállításán, amelyre az elmúlt 5 évben készült képeiből válogatott az alkotó. A tárlat március végéig látható a Somogy vármegyei kormányhivatal galériájában. Fészkes ugrópók makrofotója. Az ugrópókok nagyon mókás, nevetséges, de ugyanakkor félelmetes ragadozók, és az egész pók körülbelül 5 mm nagyságú. Tehát úgy lehet az arányokat elképzelni. Ez egy levél szélén, levél peremén ül tulajdonképpen, mint egy őrszem. A fészkes ugrópók mellett farkaspókot, gyurgyalagokat és kakasmandikókat is megörökített egy-egy fotón Sélei Miklós. A szekszárdi születésű, majd felső mocsoládon nevelkedő és Kaposváron élő fotós saját bevallása szerint a természet rabja. Falun nőttem föl, felső mocsoládon, és hát a gyerekkoromat ott töltöttem, majd a város beszívott engem is, és műszaki érdeklődésű vagyok. Műszaki pályán mérnökként dolgoztam különböző gyárakban, és nagyon törekedtem arra, hogy amikor letelik a hét, és jönnek a hétvége szabad napjai, akkor minél többet töltsek ki a természetben, és ebben fejlődött ki aztán a természetfotózás. Belső somogyi tájak, a mecsek, a Keszthelyi hegység és a Zselic is megelevenedik egy-egy fotón. Sélei Miklós azt mondja, gyakran napokat tölt a szabadban, hogy a természet egy-egy ritka és különleges pillanatát fotón örökítse meg. Tudatosan készülök, módszeresen nyilván, hogy egyszerre nem lehet tenni. Tehát nem úgy történik ez a dolog, hogy neki megyek a természetnek, és akkor épp amit látok, csipőből, kapásból fényképezek, hanem most ugye 40 éves tapasztalatom van már, tehát módszeresen, például most ezekben a témakörökben, amik itt is láthatók a kiállításon, ezekben a témakörökben dolgozom a legtöbbet. A pázási időszak kiemelten, aztán az etetési időszakot is külön kiemelten figyelem, és hát itt is vannak ugye az időjárás függvényében változások, de ezt módszeresen akkor lesátras megoldással kivitelezem. A Somogy vármegyei kormányhivatal galériában nyílt tárlat 6 témát mutat be. Virágok, madarak, tájképek és ízelt lábúak egyaránt megjelennek az elmúlt 5 évből összeválogatott képeken. A megnyitón Bene János festőművész méltatta Sélei Miklós munkáit. Mindig a lényeget, tehát mindig azt a legfontosabb dolgot ragadja meg, ami fontos. Ami nem fontos, azt el lehet homályosítani, el lehet hagyni. És ami talán a képkivágásait, hogyha megnézik, az egyik legerősebb, amit én ismerek fotósok közül, hogy ő még a diaképes útját hordozza magában. Ugye, tehát annak idején, aki még emlékszik rá, hogy a diafilmet az erősűrűn sokan használtuk, de ott nem lehetett javítani. Tehát ott nem lehetett azt megcsinálni, hogy majd otthon levágok belőle, majd a nagyítógép megoldja ezt a problémát, nem. Ami a diára rákerült, az ott maradt. És a Miklósban megmaradt, hogy ez a képesség, hogy ő most is ugyanígy használja. És a másik, ami talán a legfontosabb, hogy a mérnök ember precizitása.
munkatársa. Tehát ő tulajdonképpen a mérnök embernek az alaposságában megismeri a gépet először. Emlékszem, amikor megvettem, jött hozzám, és akkor ugye mondta, hogy egy hétig, vagy talán két hétig, és tanulmányozta, hogy mit tud a gép. De azt mondta a Miklós, hogy nem a gép csinálja a felvételt, csak elég varázsolja a felvétel, az az ő fejében fog majd megteremtődni, a gépnek csak szót kell fogadnia. De azt, hogy tudja azt, hogy mit tud ez az eszköz, most mondhatnánk, hogy egy ceguzai művész számára, csak ez egy bonyolultabb eszköz, de igazából ahhoz a művészember kell. Az Exponált Természet című tárlat március végéig látható a Somogy vármegyei kormányhivatal galériában. Főként a női olvasók kedvencei kerültek a 2022-ben legtöbbször kölcsönzött kötetek közé a kaposvári Takács Gyula könyvtár összesítése szerint. A könyvtárosok ezért külön kigyűjtötték a férfiak körében népszerű könyveket is. Az ötös listán egy külföldi és három magyar szerző kötete található. Az erősebbik nem képviselői a történelmi regényeket, a krimiket és a szkifiket olvassák leginkább. Romantikus regények és önismereti kötetek voltak a legnépszerűbbek tavaly a hölgyolvasók körében a kaposvári Takács Gyula könyvtárban, ahol elkészítették 2022 legtöbbször kölcsönzött könyveinek listáját. Nagyon népszerű könyv a Folyami Rákok énekelnek, Nárai Tamás regényei, de egyértelműen látszott, hogy ez a többségében női olvasóknak köszönhető, ezért készült egy másik kimutatás a férfi olvasók kedvenc könyveivel. Mit olvasnak leginkább a férfiak? A férfiaknál meglepő módon az öt helyből három helyen magyar kortárs szerző szerepel, és az első és a negyedik helyen pedig Lee Child regényeinek egy-egy kötete. Tehát ő duplázott, de ő az egyetlen külföldi a férfi olvasók körében. Mellette még Rollik Tamás, Lőrincel László és Urbanicki László regényei kerültek fel erre a listára. Ezeket a könyveket szinte kézről kézre adják az olvasók, így ott jártunkkor is csak három kötetet találtunk a polcokon a legnépszerűbbek listájáról. Szerintem az is csoda, hogy hármat meg tudunk mutatni, hiszen folyamatosan előjegyzés van a könyvekre. Ugye az azt jelenti, hogy ha valaki kéri a könyvtárban, aki kikölcsönzött könyvet, nem adjuk ki másnak, amikor visszahozzák, hanem annak, aki előjegyzést kért rá. Úgyhogy ebből a 2x5 könyvből jelenleg 7 az folyamatosan kint van. Mi annyit látjuk, amíg egyik olvasótól átkerül a másikhoz a kötet. Mennyire vannak ezek a könyvek előtérben, vagy ezeket inkább kutatni kell? Annyira kell kutatni, hogy itt a térben, ahol állunk, az állományunknak az egyharmada kapott helyet, tehát itt az első emeleti téren belül bizony ki kell kutatni, vagy kell kérni a könyvtáros kollégák segítségét. Ezek nem szoktak raktárba kerülni, hiszen tudjuk, hogy folyamatosan forgásban vannak. Ha itt is vannak a polcon, akkor rövid időn belül új olvasóra találnak. Témákat illetően mire vevők leginkább a nők? Hát a romantikus regényekre, a kicsit könnyedebb olvasmányokra, és a spirituálitásra sokkal jobban fogékonyak a női használók, mint a férfiak. És az urak mit kölcsönöznek szívesen? Milyen téma érdekli leginkább őket? Mert azért körbenézünk, van itt sci-fi, krimi, itt vannak a képregény kötetek. És a történelmi regények is, ami az uraknál nagyon népszerű történelmi regények, a krimik, bár az talán mind a két nemre jellemző, és a sci-fi is inkább férfias olvasmány, de nem csak és nem kizárólagosan. Nem csupán új kiadású kötetek a keresettek, a legtöbb könyv már több éve megjelent, de népszerűségük azóta is töretlen, ez is kiderült a 2022-es kölcsönzési adatokból. Már a nyitás után néhány órával megtelt a harmadik LEGO kiállítás és játszóház helyszíne Kaposváron. 4 év szünet után érkezett újra a városba a tárlat, amelyre kicsik és nagyok egyaránt kíváncsiak voltak egész hétvégén. Hol az Ariel? Megtaláljuk? Számtalan mesefigura is megelevenedett a LEGO tárlaton, ahol több mint 2 millió kockából épültek a kiállítási darabok. Gyerekek és felnőttek egyaránt csodálattal nézték végig az alkotásokat, amelyeknek elkészítése nehézségtől függően akár több évig is tarthat. Ez a fő foglalkozásom, ez azt jelenti, hogy én napi 8-10 órában csak ezzel foglalkozom. Ez nem csak a rendezvények lebonyolítását érinti nyilván, hiszen ez egy hétvégi dolog minden egyes városban. Így a hétköznapok természetesen építéssel telnek, folyamatosan vásárolom a gyári készleteket, nagyon sokat tanulok belőlük új alkatrészeket, építési technikákat, stb. De azért már erősen elindultam abba, hogy egyedi
építmények készüljenek, mert én a Legóban rejlő kreativitást szeretném megmutatni, hogy Legóból gyakorlatilag bármi megépíthető. Úgyhogy ez egy mindennapos elfoglaltság, nem telik el úgy hét, de van, hogy nap sem, hogy ne készüljön valami újdonság. Szükség is van erre, mert kicsi az országunk, és másfél évente vissza kell fordulnom ugyanabba a városba. Viszont a látogatottság az nem feltétlenül cserélődik 100%-ban, így nekem megfelelő újdonságot kell mutatnom, az újra hozzánk el látogatóknak, úgyhogy minimálisan kényszer ugyan, de hát minden építés természetesen nagyon élvezek. A gyerekek a kiállítótér körbejárása után szüleikkel közösen is építhettek. A kiállításra kilátogató gyerekek között is sokan legóznak, és mint mondják, így van is fogalmuk arról, hogy egy-egy szobor vagy épület megtervezése és megépítése mekkora munka. Ott vannak olyan szobrok, abból is nagyon sok meló volt, ebben is sok meló volt, az ezer éves solyomban is sok meló volt szerintem, meg nem ezekben, ebben volt sok meló. Meg ott hátul van egy trónokharca torony, ami, vagy nem tudom milyen torony már, ami nagyon nagy, szerintem abban is volt meló. Hát konkrétan szerintem itt nincs olyan, amiben nem töltöttek bele több heteket, napokat. Szóval szerintem mindenben volt meló. A kiállítás anyaga rendkívül változatos, hiszen a monumentális épületektől a szobrokon át a mesefigurákig és klasszikus filmek figurájáig minden megtalálható. Alkotójuk érdekes módon felnőttként kezdett el komolyan foglalkozni a LEGO építéssel. Sok felnőtt LEGO-ssal ellentétben nekem nem gyerekkorból ered ez a mánia. Ugyan volt gyerekkoromban legóm, de én nagyon hamar átnyergeltem a számítógép világába, már 6 évesen, úgyhogy nagyon hamar abba is hagytam, viszont felnőttként 29 évesen újra rákaptam, és azóta nagyon aktívan űzem ezt a hobbit. Annak ellenére, hogy ezek a rendezvények biztosítják a megélhetésemet főállásban, ettől függetlenül ugyanúgy hobbiként tekintek erre. A legnagyobb magyarországi gyűjteményre több százan voltak kíváncsiak a hétvégén Kaposváron. Ennyi fért magazinunkba, köszönjük, hogy velünk tartottak. Mottóval egy hét múlva jelentkezünk újra itt a Somogy Televízióban. Ezt, valamint további műsorainkat, videóinkat megtalálják a Somogy Televízió Facebook oldalára és YouTube csatornájára kattintva is. Viszontlátásra!